Sziasztok! Hoztam nektek most egy olyan választós videót, amely időtlen kivetésnek fog számítani, tehát bármikor is találsz erre a videóra, vagy később visszatérsz, mindig választhatsz újra. Ebben a videóban azt szeretném kikártyázni, és a fentiek segítségével üzenetet átadni számotokra, hogy a szerelem érzelem területén mi az, amit most tudnod kell, illetve mire figyelj oda, vagy mi az, ami előtt állsz. Kihúztam már 4 fő energiát a lapokból, ez az Osho Zen Tarot. Mindenhez tettem valamilyen tárgyat, itt ugye egy ástványt láthattok, egy pendelt, nem jut eszembe a ingát, ugye egy csakra gyógyító kristályokból, és ez pedig egy másik kristály, azt hiszem homokkő, ha minden igaz, de abban nem vagyok biztos. A lényeg az, hogy vagy a tárgyak alapján válasz, és tegyél föl egy kérdést, akár, vagy csak hallgass meg az üzenetet, vagy pedig nézheted a kártyákat is, bár nagyon egyforma ugye a hátuljuk, de amelyik a szemedet vonzza. Ki fogom őket egészíteni. Kezdjük is az első lappal, hogyha te ezt a lapot választottad, akkor a szerelem érzelem területén milyen üzenet érkezik hozzád. A fő energia itt azt mutatja nektek, hogy abban a kapcsolatban, legyen ez egy szerelmi kapcsolat, családi, baráti, bármilyen kapcsolat, a legfontosabb, hogy mindig bízz a párodban, a partnerodban, mert egy pillanatra is, ha meginog ez a bizalom, olyan, mintha összedőlne az egész kapcsolat. Itt 3 embert láthattok, ahogy nagyon koncentrálnak, nagyon figyelnek, de bíznak egymásban, hiszen ugye a levegőben repülnek, hogy úgy mondjam, egyik kézből a másikba adják a harmadikat, tehát jó időben kell megfogni, jó időben kell elengedni valamit az életetekben, és ahhoz, hogy ez stabil tudjon maradni, ahhoz mindkettőtöknek, de ugye mivel te nézed a videót, itt most rólad beszélek, a bizalom az alapja ennek a kapcsolatnak. Tehát olyan, mint egy ilyen kölcsönös függőség. Függtök egymástól, és ez most egy jó értelemben. Szükségetek van egymásra, de ehhez bíznotok kell a másikban. Na, és nézzük, hogy mivel tudnánk ezt a lapot kiegészíteni, hogy milyen üzenetet kaptok még ehhez. Egy párat húzunk a Lenormandból hozzá. Ugye a fő üzenet megvolt. Itt is a hűség lapja jön ki, tehát a ragaszkodás, a kitartás, tehát hogy fontos, hogy egymáshoz hűséggel és kitartással álljatok, és akár a kapcsolat minőségét is, ugye, tehát jönnek külső körülmények, melyek változást hozhatnak, de ahhoz, hogy ez a kapcsolat stabil maradjon, ahhoz kell a ragaszkodás. Nem ez a vakhit a másikban nyilván, de az ősbizalom az, hogy bármi is történik, mi ezt meg tudjuk oldani, vagy meg tudjuk beszélni. És szintén ugyanazt erősíti ez a lap meg, hogy ha ezt így tudjátok tartani, akkor ez egy olyan kapcsolat, amit nem tud senki és semmi szétszakítani. Mondom, nem csak szerelemről van szó, hanem bármilyen kapcsolatról, barátság, testvéri kapcsolat, családi, munkahelyi, tehát teljesen mindegy, de elsősorban nyilván szerelem, érzelmet nézünk.
Ez a lap teljesen mindegy, hogy férfi vagy nőként nézed, ugye a hölgy lapja, ami egy kicsit emelkedettebb, mint simán, ha egy női lap jönne, ennek van a kártyacsomagban egy másik párja. Ez ugye azt a fajta viselkedést, vagy azt a fajta felülemelkedést mutatja a gondokon, vagy bajokon, amikor úgymond ilyen úrinő, úriember módjára állok a dolgokhoz. Tehát nem az alpári módon veszekszeg, féltékenykedek, nem tudom, hanem büszkeséggel, tartással megbeszélem emberi hangon, ha gondok vannak. Ezek ugye tudják stabilizálni ezt a kapcsolatot, és ha a bizalom is megvan, akkor nem fogja semmi sem szétrombolni ezt az egészet. Még egyet ide húztam nektek, ez pedig a lovasnak a lapja. Itt is, ha megnézed, azért ott van egy ilyen tartás, ugye a ló is, ahogy szépen galoppozik, és a hölgy, aki ül a hátán, az is egy kihúzott gerinccel, ugye gerincesen állok bele dolgokba, tehát az őszinteséget, a felvállalást, és ha hibáztam, annak is a felvállalását, vagy ha másik hibázott, akkor neki, magában foglalja. Tehát így tudtok a legjobban kapcsolódni, és akkor ez egy életen át tartó jó kapcsolat, egy kiegyensúlyozott kapcsolat lesz majd. Jó, és akkor nézzük a következőt. Te, aki az ingát választottad, neked a fő energia itt ebben a szerelmi kérdésben, az pedig a gyógyulásnak a lapja, ami ide megérkezett. Úgy mutatja, hogy ha megnézed, akkor pont a fejed, és pont a főcsakrát, ugye a solar plexust, illetve hát még ez az egész alsó tájékot, tehát a keresztcsonti csakrát is lefogja, egy kéz gyógyítja. Ez azt mutatja, hogy meg kell gyógyulnod azokból a sebekből, amiket a testedben, illetve a fejedben, érzelmeidben is, mert ugye a szívcsakrának itt van a központja, és ott is van rajta a jele, tehát a szívbéli fájdalmakat, sérelmeket, tehát legyen az akár testi, akár szellemi, akár érzelmi síkon történt fájdalom, ideje már elengedni. De ez a lap előre is jelzi azt, hogy egy gyógyulási folyamaton fogsz keresztül menni, ami nyilván kihatással lesz az érzelmeidre, a szerelemre, az emberi kapcsolataidra. Elsősorban mindenképp érzelmi gyógyulást mutat, de mondom a többi területet is. Vedd le végre azt az állarcot, amit a fájdalom ellen építettél magad köré. Ugye félsz belemenni esetleg új kapcsolatba, vagy az embereket magad köré engedni, mert attól félsz, hogy újra és újra fájdalmas lesz valami, vagy megint megbántanak, vagy megszeretsz valakit, de el kell engedni, és ez fájdalommal jár. Ez igaz, ez az élet körforgása. Tehát van, aki egy életen át mellettünk van, aki csak egy ideig kíséri az utunkat. Ezzel szembe kell nézni, és ezt ugye el kell tudni fogadni. De itt egyértelműen arra hívja föl a figyelmet, hogy egy gyógyulási folyamaton mész most keresztül, bármikor is nézed ezt a videót, és ahhoz, hogy ezt a folyamatot segítsd, ahhoz engedd, hogy érzéseid legyenek. Igen, ha fájnia kell, akkor fájni fog. De ez már nem olyan fájdalom, mint a múlt, hiszen közben így gyógyulsz is. Tehát ne védekezz. Éld meg a dolgokat, éld meg a szerelmet, a szeretetet, ahhoz, hogy
hogy ki tudj teljesedni, és hogy tényleg meggyógyulj. És akkor egy teljesen új élet vár rád. Nézzük, hogy mivel tudjuk ezt az üzenetet, ezt a fő energiát kiegészíteni. Milyen tanácsot ad még a lap nekünk ehhez. Ez pedig, már is mondom, hogy ez a menj ki a szabadba, menj társaságba, ülj be egy kávézóba, töltődj föl a természet által, ugye ez is a gyógyulást hozza. Már nagyon régóta szükséged van egy újratöltésre érzelmileg. Tehát annyira elzártad magad és az érzelmeidet, hogy fogytál, nem az életenergiád, mert nyilván nem, hanem az a fajta energia, ami az örömöt és a boldogságot adja, mert annyira féltél és annyira magad köré raktad a falakat, hogy még a jó sem tudott átjönni rajta. Ez oké, hogy megvédted magad a rossztól, és mit húzó? A szerelem, a szívlapja, az érzelmek lapja. Tehát most nyílik meg újra az a csatorna, ami, ha engeded, és leveszed ezt a védekező álláspontodat, akkor itt az életedbe beléphet egy új szerelem, és ez nem feltétlen fog megint fájdalommal járni. Próbálj meg hinni és bízni abban, hogy te is megérdemled az örömöt, a boldogságot az életedben. Itt a karmalapja, ami azt jelenti, hogy lejárt az ideje, tehát nagyon sok mindent megtanultál már a múltnak a fájdalmából, de ezt már nem hurcibálhatod tovább magaddal, hiszen akkor nem leszel boldog. Oké, ez egy tanulási folyamat volt, innentől már nem jönnek ezek a fájdalmak, ezek a rosszak. Még egyet én húzok rá, jó? És ugye itt is mutatja abszolút a kettő együtt, meg tényleg egy karmikus újrakezdést, új kezdetet mutat. Akár még azt is jelentheti, hogy olyan ember, aki valamikor így megbántott, vagy elhagyott, vagy nem tudom, visszatérhet az életedbe, de már nem ugyanazzal az energiával, más minőségben. Ez nyilván a te döntésed, hogy beengeded, nem engeded, ahhoz, hogy meglásd, hogy ennek mi lehet majd a kimenetele, és valóban esetleg fejlődött és megbánta a dolgokat, akkor lehet esélyt adni. Egyetlen egyet. De lehet. De alapból egy új kezdetet mutat az életedben. Jó, köszönöm, hogy te is itt voltál, és figyeltél rám. Akkor te, aki ezt a gyógyító csakrapálcát választottad, neked mi a szerelemben a fő energia? Ugye ez a tapasztalás, egy valódi gyógyulás, ez is tulajdonképpen, tehát hogy éld meg a valóságot, lépj ki a fejedből, arra kér. Nézd rá a világra úgy, mint a gyermekek, hogy annyi csodálatos dolog van benne. Gondolj vissza arra, hogy amikor kicsi voltál, akkor mindent más színben láttál. Nyilván nem volt annyi gond, hiszen ott volt a szülő, és neked max a tanulás vagy a játék volt a feladat. Nyilván megint csak nem mindenkinek, de legtöbbször ez így van. Mert most mintha hallottam volna valakit, hogy nekem azért nem olyan gyerekkorom volt, oké, rendben van, de akkor is gyerekként más szemmel néztél a világra, annyi érdekességet, annyi jó dolgot láttál meg benne, akkor is, ha nehéz gyerekkorod volt esetleg. A gyerekeknek ugye nyitva a harmadik szeme, egész 6 éves korig. Nem mindenki beszél róla, de nagyon sok kisgyermek, főleg a mostani fiatalok, mostani leszületések egyre nyitottabbak, és a szülők is egy picit másképp állnak hozzá. Tehát, hogy még láttál olyan dolgokat akár,
ami tényleg úgymond hihetetlen, és láthattad a segítőket, az angyalokat, tehát, hogy nagyon sok olyan dolgot, ami ilyen csodálatos, hogy a világ nem csak annyiból áll, amit most látsz, hogy robotolunk, dolgozunk reggeltől estig, alig van szabadidő, hétvégén otthon takarítasz, nem tudom, csinálod a dolgaidat, és hogy mit élsz. Ez a kártya pont arra hívja föl a figyelmet, hogy kezdj el élni. Kezdj el élni, és lépj ki a fejedből, kezd el tapasztalni a dolgokat, akár jó, akár rossz, teljesen mindegy, légy hálás, hiszen élsz. És nyilván, hogy a tapasztalatok által, meg a fejlődésed által elkezdheted tudni irányítani az életedet, a dolgodon, és ugye mivel a szerelem volt a kérdés, ez ezt is jelenti, hogy ne csak a fejben, mint egy plátói szerelem, milyen jó lenne ilyen férfi, olyan nő, akármi, de nem merek kilépni. Egy kicsit hasonló az előzőnek a kártyavetéséhez ez a kép is, tehát, hogy itt mindenképp, hát itt nem az állarc, ott ugye az volt, hogy a fájdalmak miatt egy falat húzott maga mögé, itt te pedig a fejedben éled meg az érzelmeket. Ezt vidd át, légy szíves a szívedbe, hogy érezd az érintést, érezd az illatokat, érezd a napsütést, és koncentrálj a jó dolgokra. Na nézzük, hogy nektek mivel tudjuk ezt kiegészíteni. Csak szedem össze itt a kártyáimon. Aztán tényleg jócskán kirepült. Nézd, ez itt most tényleg nektek itt nagyon repkednek ezek a lapok. Olyan, mintha már régóta egy ilyen belső hívásod is lenne erre, hogy jó van, most eddig itt megéltem magamba, meg a képzeletembe, hogy ez meg az, de hogy most már tényleg lépni kéne ez ügyben. Tehát ezt a késztetést, ezt már szerintem régóta érzed te is, hogy merjél már mozdulni, élni. Illetve ugye ez nem csak egy tanács, hanem a történést magát is mutatja, hogy itt az ideje, elérkezett az ideje annak, hogy mindent megtapasztalj. Itt is mutatja, hogy hamarosan, nagyon gyorsan, itt amikor ezt a videót nézed, bármikor, ha ezt egy év múlva, de akkor tévedtél ide a csatornára és kiválasztottad ezt a lapot, akkor ott abban az élethelyzetben hamarosan fordul a kocka, egy ilyen nagyon gyors, ilyen elsöprő, villámszerű változások jönnek, tapasztalások, ebben lehetnek persze jó és rosszak is egyaránt, de ne félj, arra kérlek, hogy ne félj, mert hogy ez valami nagyon-nagyon jót hoz. Ugye szerelmet nézünk ebben a videóban, és itt megjelenik egy olyan stabil társ, mindegy, hogy itt most férfi jött ki, ezt vegyük semlegesnek, tehát ha férfiként nézed, akkor pedig egy olyan nő érkezik az életedbe, aki segít ebben a változásban, ebben a folyamatban, hogy tapasztalj. Remélhetőleg nyilván a jó dolgokat, mindenképp változást hoz az életedbe. De nézd csak, kijött a szerencselapja. Tehát nincs mitől félni. Ez a változás, ez már nem az a fajta tapasztalás, ami esetleg régen volt, hogy kudarcot vallottam, nem jött össze, nem sikerült, hanem itt egy pozitív jellegű változás, ami bebizonyítja azt, hogy végre, ha tettél egy lépést az élet felé, az élet is lépett felét. Köszönöm szépen, hogy itt voltál és végighallgattál. Csak nézzük az utolsó kártyapaklit, te, aki ezt a kis kristályt választottad, neked a fő energia, az ünneplés kártyája. Picit hasonló lehet az előzőhöz, olyan szempontból, hogy
neked az az üzenet benne, hogy ne várj arra, hogy majd eljön a megfelelő pillanat, majd ekkor, meg majd akkor, majd ha meg lesz a vizsgám, majd ha akármi, itt a szerelemről, érzelmekről beszélünk, hanem teljesen mindegy, hogy esik az eső, süt a nap, tél van vagy tavasz van, kezd el élvezni az életet. Kezd el már előre minden körülmények közt valahogy jól érezni magad. Ha most egyedül vagy, akkor abban is lásd meg azt, hogy mi a jó ebben, és érezd jól magad a bőrödben. Ha társad van, de most esetleg nem annyira jó ez a kapcsolat, vagy ha tökéletes, ugye akkor nyilván jól érzed magad. Tehát, hogyha valamit most nagyon nem stimmel körülötted, akkor ne erre fókuszálj, hanem arra, hogy éld boldogan a mindennapjaidat. Találd meg a mostani helyzetedben azt a pillanatnak az örömét, és ünnepeld magát az életet, azt, hogy adj hálát, hogy egyáltalán, hogy élsz. Hány ember van, hogy elmegy dolgozni, és sajnos nem megy haza, vagy most nem akarok ilyen negatív dolgokat, de tényleg az, hogy mindegy, hogy most éppen milyen helyzetben vagy, örülj annak, hogy vagy, hogy az élet körbevesz, és lásd meg a szépségeit. Még a legnagyobb betegségben is meg lehet találni azt a picike kis valami reménysugarat, hogy ami erőt ad majd ahhoz, hogy felépülj, hogy harcolj, hogy nem az élet ellen harcolj, hanem hogy kezdj el hálás lenni azért, ami van. Egyáltalán, mert itt egy picit a tapasztaláshoz kapcsolódik ez a kártya, hogy azért vagy itt a Földön, hogy tapasztalj. Én értem, hogy sokan most így fölhördülnek, akiknek esetleg éppen rossz szakasz van az életében, akár anyagilag, érzelmileg, de most mivel érzelmekről beszélünk, ez inkább így a szerelem érzelemhez kapcsolódik, de bármilyen terület lehet, hogy ja, minek örüljek, hogy összevesztünk, vagy nem tudom. Tudod miért? Mert amikor te ide leszülettél, akkor megírtad magadnak az örömöket, a nehézségeket, az akadályokat, az embereket, akikkel te majd találkozol, hogy ki mire tanít. A lélek az mi a testben és a szellemben ugye másképp élünk meg dolgokat, mint a lélek. A lélek az így tapsikol annak is, ha te éppen fáj a fogad, mert azt mondja, jé, test nélkül én ezt nem tudnám érezni, hát tök szar érzés, de legalább tudom milyen. Viszont örül annak is, amikor szerelmes vagy, hogy jé, ilyen a szerelem érzet, és hogy milyen jó, stb. Tehát, hogy kezdj el élni, és örülj annak, ami van. Keresd meg még a legrosszabb helyzetbe is azt a pici jót, amit ki tudsz venni, ami erőt ad ahhoz, hogy megyek és csinálom tovább. Na nézzük, hogy mivel lehet ezt az üzenetet még itt kiegészíteni. Tehát maradtunk ugye a videónak a fő vonalán, a szerelem és az érzelem területe. Teljesen mindegy, hogy éppen mikor találtad ezt a videót. Ez egy örökérvényű kivetés, nyilván általános, tehát nem biztos, hogy mindenkire érvényes, de ha rátaláltál, akkor valószínű, hogy ez most neked szól. Itt ugye megjelenik a te életedben egy erős személy, olyan, mint egy napsugár. Elég magányos voltál, vagy valamiért te is így bezárkóztál, de ez a férfi vagy nő, aki majd érkezik az életedbe, ez lebontja ezeket a falakat körülötted, amit magad köré raktál, akár félelemből, akár bánatból, vagy bármilyen okból, és ő kapcsolódni akar hozzád tiszta szívvel, szerelemmel, szeretettel, ő mellette királynőnek érezheted magad, vagy királyfinak, ha fiú vagy,
mert valóban nem csak szexet, hanem rendes szerelmen, érzelmen alapuló kapcsolatot szeretne tőled. El is fogja tudni érni, hogy lebontsa a falaidat, hiszen egy olyan kisugárzása lesz ennek az illetőnek, hogy alapból, amikor őt megismered, egyrészt olyan, mintha már ismerném, másrészt nincs kételj benned, hogy nem megbízható, mert mindig úgy fog beszélni, úgy fog viselkedni, hogy alátámasztja, hogy ő egy megbízható valaki, ő nem csalfa, nem rászedni akar, vagy kihasználni akar. Ő egy, úgy mint egy gentleman, vagy pedig egy, ha nőről beszélünk, ugye, mert ha férfiként nézed, akkor olyan, mint egy hölgy, egy lady, aki azt mondja, hogy tudom a saját értékeimet, tiszteletbe tartom a tiedét, és azt, hogy egyenrangú félként kezellek. Nézd csak, és automatikusan itt nem is te bontod le a falaidat, hanem ő fogja úgy, hogy észre sem veszed. És ebből szépen egy gyönyörűséges, érzelmi vagy szerelmi kapcsolat alakul majd az életedben. Ehhez az alap, az mindenképp az, amit itt mondtam, hogy kezd el már most azt az energiát kiközvetíteni magadból, hogy jól érzem magam a bőrömbe, és ha rossz is van körülöttem, akkor is megpróbálom a pozitívumot, a legkisebb fénysugarat is megtalálni ebben. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, itt voltatok, és remélem, hogy tetszett a videó. Ha igen, nyugodtan kommenteljetek, hogy kinek rezonált ez az egész, kinek nem. Sziasztok!